Na, szóval jó reggelt mindenkinek! Nem is reggel van, este van most itt nálam. Bocsánat, átnézzük. Hát, milyen hülye vagyok. Este, mi az reggel mondtam? Na mindegy, nehezen idejünk. Valakire van ilyen, hogy mindig reggel van. Na, menjünk már a sessionből, mondjuk. Szóval ez most egy session, ami session azt lenni. Hogy miért fekete a skinem, azt most nem tudom. Ja, nekem nem is fekete, csak úgy izé a Minecraft. Szóval nem olyan fekete. Más néven 4 gyerek. Mint ha megkérdezni valakit tőled azt, hogy eszem adom. Igen, a barátaim tudják ezt. Elég. Én csak minek is jöttem be? Tudjátok, hogy mennyire nem tudom? Na szóval... Az előbb fel akartam tölteni amúgy egy videót, csak az volt benne a gondom, hogy... Én nem engedte, hogy feltöltjem valamiért. Nem érem, ezt már engedi. Na szóval... Gyerekek, ez egy olyan videó lenne, egy kis részletbeszámoló. Beszámoljuk azokat, amik történtek velünk. Na gyerekek, ide addig fölmenni, mondjuk. Na szóval... történtek ám nagyon sok dolgok. Például olyan dolgok, hogy itthon dolglettem. Ezt írta a barátom nagyon sok mindent. Szóval hát nem nagyon sok mindent, de beszélgettünk. Egy borzasztó picit. Szeretnék vele már beszélni, hogyha ő is akar, mert már mióta nem beszéltünk, nem is tudom. Ugye most az a gond, hogy reklám van, ezt most bocsássátok. Szóval ezt bocsássátok meg, ezt a reklámot. És azt is bocsássátok meg, hogy bebágolt a Minecraft, mert hülye a Minecraft, sőt nem is hülye a Minecraft. Nagyon jó játék kaptam, az után hülyült, hogy azt nem viszitek el. Látjátok? De ilyen egy ember, aki olyan béna, mint a nem tudom mi. Szóval történtek olyan dolgocskák, hogy én király vagyok. Mert egyszer volt egy olyan feladatom, nem feladat, hanem volt olyan clever botban, hogy egyszerűen írta valaki azt, hogy Luke, én vagyok az apád. Mondta nekem egy ember, hogy Luke, én vagyok az apád. És akkor mondta, hogy a felkiáltójelet oda, és akkor írtam neki. De akkor miért álltál át a sötét oldalra? Szóval ilyen hülyeségeket levergotni. Most nem tudom, hogy jött be ez, nem tudom miért mondom le, valamiért elfelejtettem azt a dolgot, hogy tudok jámpolni, és mégsem. Úgy azért mondtam azt, hogy király vagyok, mert nagyon jól tudok jumpolni. Képzeljétek el, feljutott oda, ezt nem hazudok, igazából feljutottam oda. Itt van Roxy 76. Az egy kutya, nem? Csak úgy emlékezni, hogy kutya. Úgy emlékszem, hogy ismerős nekem ez a név valamilyen filmből. Nem tudom, melyből volt. Roxy. Milyen mondom ki? Van 2XS tud. Aha, mit tud? Semmit, akkor meg a YouTube. Honnan tudjam én azt? Most engem nem érdekel. Tudtam, az tud. De mit tud? Semmit. Azt menjél 2 luxus, ez van a luxus. Na mennyi? Hát akkor miért nem mondja meg? Valami ilyesmi. Szóval így egyszerűen. Amúgy ez én kis részletbeszámolós videó, ugye ezt már mondtam, de nem tudom, hogy ebben mi a részlet. Úgy elfelejtettem mindent, hogy azt nem hiszem. Ja, csinálni fogunk szerintem a barátommal. Meg kéne kérdeznem, hogyha visszaírna egyáltalán. Talán. Remélem megnézi ezt a videót, mert hogyha visszaírna, akkor tökéletes lenne. Szóval most üzennék neki, hogy írjam vissza. Írni fogok majd neki.
Szeretném, hogyha csinálunk egy majd olyat, hogy hát remélem beleegyezik, hogy ő is veszi a videót, meg én is. És akkor csinálunk egy ilyen Survivor dolgot, hogy nem egy szerveren megpróbáljuk majd, hogyha egy szerveren csináljuk, amit ezt feljutott. Elég hülye, mert a feljutás nem olyan gyorsában működik néha. Na látjátok, feljutok? Ez az. Ügyes vagyok, nem? És nézzétek meg ezt a jó kis házikót. Nem tudok leesni. Kár mondjuk nem. De várjál, már a szék is van, nézzél már ide. Hát ez milyen jó. De én tudok amúgy széket csinálni, tök jó. Luxlázakatám. Fú, a barátommal már nagyon régen találkoztunk már, ugye, így nálam. És Minecraftozni úgy akartunk, hogy sehogy. Szóval nem volt megoldás. De most azt szeretném mondani neki, hogy csináljunk már olyat, hogy ő videózik, meg én is, ugye? És akkor ilyen Survivor, hogy nem egy szerveren természetesen, mert nem tudjuk, és beszélgetünk egymással. Hogy így tudjátok, hogy ő az. Közben le is esek. Nem? Amúgy beszeretném nektek azt mutatni, hogy hogyan jussatok be ebbe a sessionbe majd, meg azt is, hogy itt van egy olyan érdekesség, hogy minden megyek ki, csak egy vágás, és már ott is leszünk. Mondom, egy vágás, és már ott. A gyerekek beütköztem egy nagy akadályba. Vagy nem tudok átmenni. Nem tölti be. Szóval menjünk is akkor le. Miért unalmas? Zsíbed a kezem. Sessionben nem megyek. Szóval majd ilyet akartam csinálni, hogyha beleegyezne. De még nem kérdeztem meg. Hülye, ez a dolog. Ne cső. Itt vagyok. Ja, meg tényleg, mondani akartam, hogy a mozi. Honnan tudjam, hogy addig részét? 4. részét, azt majd úgy csinálom, hogy... A szerver! Full a szerver! Próbálkozva, full lett a szerver. Ezt kiabáltam be amúgy, és akkor most vége is lenne a videónak. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, picit rövid lett. Lájkoljatok és iratkozzatok fel, és lopjatok húst. Na, húsapás, sziasztok!